Jancsi hegy, 660 méter, elképesztően jó hó. Kicsit kétsége voltam esve ott Fekete völgybe, annyira nem volt hó, a lesízés is nagyon köves volt, de itt ezen a gerincen nagyon jók a hóviszonyok. De így a síréccel így az ember valahogy úgy lazább követéssel van a turista út iránt. Hát így tök mindegy, hogy hol megyek, mert úgyis gyúrni kell a havat. Én azt gondoltam, hogy valami erős gyerek futva utol fog érni, de hát ha Salgóvárig nem ér utol, akkor a fölfelét létszer jobban meg tudom csinálni, és Hideghegyről meg pillanatok alatt le fogok égetni Királyrétre, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy a gyalogláshoz képest, nem a futáshoz, hanem a gyalogláshoz képest milyen időm lesz.